Legutóbbi részben segítettünk az egyetemistáknak másszal, és úgy terveztem, hogy megyünk tovább Peterrel, mert barátkozunk tovább és megnézzük a laborját Harrynek, de felhívtak, hogy valami köszönő ajándékot akarnak adni Pókembernek, szóval thank you Spider-Man. Nem kellett volna ezt tenni. Nézd csak, még van egy kis Miles figura is ott. Na, hadd nézzük akkor, hogy... Micsoda? Egy vadonatúj új ruha? Pedig pont így akartam kezdeni az epizódot, hogy új ruha Milesnak, új ruha Peternek, Brooklynnek a büszkeséget teljesítettük ezt a kis mellékküldetést. Jó, akkor akkor annyit kell mondanom, hogy meg is vagyunk, ami Milesnak a ruháját illeti, viszont stílusokat lehet elkészíteni hozzá, úgyhogy stílusba azt mondom, hogy legyen egy kicsit kékesebb, és akkor váltunk Peterről egy más színű ruhára, legyen akkor ez a Scarlet 3-as ruha, amivel találkozunk majd Harryvel, vagy inkább nem, megijed Harry tőle. Vagy Harrynek nem is pókemberként fogunk, de a fejlett ruhát oldjuk akkor fel, ezzel voltunk mi az első játékba, de oldjuk fel a stílusokat hozzá, és egy kicsit szimbióta, nem, még azért nincsen szimbiótázás, majd elvileg később lesz. Legyünk akkor ebben a színezetben, és akkor kezdhetjük is, váltsunk át arra, amire már rég akartunk. Ez az átváltás a világ gyógyítása című feladat, de átváltunk Peterre, mert velem... Peter, felvágózol? Na jó van, én is felvágózok. Közel vagyunk a 4000 feliratkozóhoz, úgyhogy menjünk és tegyük meg, amit meg kell tenni. Idén még el tudjuk érni? Ez egy jó kérdés. Harry hívogat itt minket, megyünk és akkor meglátogatjuk. MJ is itt van, beszélünk és az alapítványt megnézzük, hogy mi lesz. Szóval már van is egy épület, az Emily May Foundation, erről beszélt nekünk Harry, az ő anyukája, meg Peternek a nagynénye. Mi lesz ez a hely? Hát itt ez már kész van, tehát ide most mit kell Peternek, csak aláírni valamit? Sí, de jól néz ki, hát ez már kész. Hogy nem tűnt fel neki eddig amúgy, hogy épül egy ilyen? Ha bár mondjuk pókemberként tényleg azért nehéz lehet ezt észrevenni. That's Emily's tree. May Parker is itt van. Itt vagyunk. This was a startup. Yeah, I was hoping for something a little less this. But my dad was the one who, he made all the arrangements. Hát igen, az apuka. So, what do you think? Norman, az a zöld ing, zöld nyakkendővel, nekem nagyon zöld manós. Bizony. And now that you're on board, this place is really gonna start cooking. Most már elkezdünk főzögetni, beindul ez a hely? Hát reméljük. Részecske gyorsító New York közepén, az valódi? Oh. Really? But I was gonna give him a tour. Let him decide for himself. All right. Erre hogy lehet amúgy nemet mondani? Seeing you boys together again. Right then. Kicsit elérzékenyült amúgy. Get your badge out. Let's go exploring. Jó, nézzük, hogy mit főztek eddig First ki. thing I want to show you is downstairs. Harry, this place. Right? Dad went a little more over the top than I would have liked. How did He you... got things set up while I was still undergoing treatment, but when I got out, I made a few changes. Like what? Diverted my salary into research projects, installed a diverse board to keep us on the right track, and made sure all research aligned with our mission. Oké, helyes dolgokat tett. First, I want you to meet Dr. Young, who's a leading entomologist. Dr. Young a Jurassic Parkból. Yeah. Dr. Hogy Young lehet is összekeverem már. research on bees, or to be more precise, on bee predators.
Na itt ki fog szabadulni az összes mély. Beszéljünk vele, Ready to mit? talk to Dr. Young? Persze. Na You mizu. must be Peter. So nice to meet you. I think you'll like this project. Great to meet you, Dr. Young. Harry says you're working with bees. Yes, and it's quite an urgent situation. Hoppá, sürgős. A full third of the food you eat every day comes from crops pollinated by bees. But worldwide populations are in steep decline. Primarily tényleg due to sürgős. significant predator. The carnivorous bee wolf. Mély We farkas. developed an innovative way to help the bees. Wanna see how? Ja, hadd nézem. Bee drone system. Na megint valami kis mini játék lesz, mi? Elpusztított mély farkas. Bodyguards that were training to detect and attack bee wolves. AKA bee wasps. Aha. And you're helping with the machine learning algorithm. Do you see those little... Hát ezek játszani jönnek be ide, most ez nem az? 20-at el kell találni, ja, hogy csináljuk meg. Felismeri a célpontot, chat. Scare the bee wolves away, not hurt them. Ja. Nice. You're Na done. szép. A very productive session. We got great data. Okay, flying home. Ez jó volt. De még kontrollerrel van, ő se is úgy kontrollerezik. If those virtual bee wolves you just took out were real, you'd have saved the lives of about 2,500 bees. Az jó. I'd love to help any way I can. I could take a look at juicing the neural network speed. Oh, yes, please. Maybe if Pete decides to join us, you two can talk some more. Thanks, Dr. Young. Ja, hát Peter az That's so much more to kreatív show. Let's go. és gyorsan megoldja a dolgokat, ez így volt már Ottónál is. Now up ahead is the medical. Közben meg Miles, gond van. Cutting edge proton beam work, using protons instead of X-rays, with better targeting and less radiation. It's all the stuff we talked about. All the stuff we dreamed could make the world a better place. That's the idea. Ja, ez a lényeg, hogy ezt megvalósítsuk. Ja, nézzük. Harry, a moment, if you please. Hoppá! Any chance it can wait a sec? It'll be quick. Dr. Connors! This is my friend Peter. Peter, Dr. Connors. We've actually met. I used to work with Dr. Octavius. You came to the lab once to consult on electrotactile stimuli. Oh. Yes. It's a shame about Dr. Octavius. His work had so much promise. Ájjaj, de reméljük Dr. Connors nem kerül ugyanarra. Tuti, hogy gyík, papa előjön majd. Impulsive thoughts. Nope. I've never been better. That's what worries me. Oh. Nice to see you again. Na jó, még akkor most semmi nincs Dr. Connors-szal, de elvileg... The lizard. Dad believes in second chances. Mi? Akkor már volt egyszer a gyík? Feel free to explore. Come meet me upstairs when you're ready. Mert itt már Peter mondta, hogy a lizard. Tehát akkor szerintem már korábban átváltozott, és akkor most mondta, hogy az apja ad egy második esélyt neki, It hogy... seems to be working for everyone to have Dr. Connors here. Guess I'll look around. Én megkérdezem tőle. Megkérdezem. Doki, hol van? Hol van Connors? Vele akartam még beszélni, nem már. Ó, megkérdezni, hogy... Some kind of radiation treatment, maybe? Tényleg volt a gyík, vagy This is valami. what they used for Harry's treatment. Ez Harry kezelés? Szerintem nagyobb gépet. Let's see what's going on here. Maybe I can help. Oh yeah, that would take a while. I'm not sure there's time to dig in now, but I'd sure like to come back and work on this later. Jó, majd So many cool things here. később megnézhetjük, hogy még mi van ott. A karok! Otto Octavius. This is the original prototype from Otto's lab. Az This eredeti. would have been crime scene evidence. How it ended up here. Hogy került ide? Hát elkobozták. Seems inspired by some of Otto's work without the hardwiring problems. Wonder if Dr. Connors has used this. Tényleg, hát After the Connorsnak is Wizard lehetne. Rage, he Lizard tombolása tested his után. work on himself. Jó, akkor most már hivatalos. On Earth remain a mystery. How could organic life forms have arisen from non-biological chemical compounds? Ez a szimbióta, vagy miért? Discoveries of meteorites containing Nekem nagyon valami az jutott eszembe. You're kidding, right?
A meteoritok. Na, így volt a képregényben is. Hát ott úgy volt, hogy J. Jonah Jamesonnak a fia ment. Whenever you're ready, come meet me up here. I'm on my way. I'll see you in a sec. Ment ki az űrbe, mert egy űrhajós, és akkor onnan, ahogy visszajött, hát landolni kellett, SOS landolás, és akkor került vissza egy szimbióta, és került rá pókemberre, mert meg akarta menteni Jameson fiát, úgyhogy ne legyen baja. Oké, na ez mi lesz? You really have a particle accelerator? We use it to send proton beams to that treatment room downstairs. It's being repaired right now, but we'll have it back up in no time. Incredible. Hát az kemény, tényleg New Yorkban, akkor valahogyan összeraktak egy ekkorát, vagyis hát Where are we heading now? itt így körbe. Top floor. Your energy seems really good, Harry. I feel great. Ja, hát akkor örülünk, hogy So rendben put van your Harry. way back helmet on and think back. Even Nehogy baj before legyen. high school. To middle school. Okay. Now, do you know the... Hang on. You're a popular guy. Sorry, it's just my tutoring job. You know the stuff everyone studies in middle school with Gregor Mendel and the pea plants? Yeah, I think so. About genetics and plant hybridization? Exactly. So, Dr. Foster up ahead, he's won every top prize in the field for his work with Ő nyert el az összeset? Hey, when you were walking around, did you have a chance to feed the fish? No, I didn't. Oh, you have to. It's seriously one of my favorite spots in the whole building. Na majd So megnézzük. calming, and we're doing cool research inspired by the cellular structure of the koi fish's scales. I'll be sure to go check that out. The algorithm is Király ez a hely amúgy. if you look at it that way. Got it. Na itt van Dr. Foster, ő lesz az? Dr. Foster. Thanks, Dr. Foster. Ah, Peter, I presume. Harry talks about you frequently. Há, bezony. So nice to meet you. Dr. Foster is working on agricultural efficiency. With the population growing and the climate changing unpredictably, we need to adapt more quickly than nature normally would. Genetic recombination can customize crops to best meet these new challenges, be it extreme weather or an increase in pests. Would you like to see this testbed? Hogyne már. Okay. Persze, hadd The nézem. idea is to tweak a plant's genes to maximize optimal qualities. For instance, a plant that can thrive in drought conditions. In our simulation, the goal is to maximize growth. Why don't you practice on this? Okay. Match the Így base gondoltad? pairs to incorporate as many growth genes Össze as kell you can. párosítani. That'll be a plant that can feed the world. Ez sikeres volt. De nem volt mindegy, melyik helyre Great. tettük. Now you're ready to try the real thing. This is a plant we're working on to grow well in drought conditions. Corporations patent GMO seeds for profit and are rightly criticized. But ours Ez are így jó. open source, developed for sustainability instead of financial gain. Ja. One step closer to feeding the world. Nice work. Ha. Listen, I know you're not officially on, but could you look at one more gene for me? Curious to get your take on it. It's a crop specifically adapted to urban gardens. Of course. Persze, hogy megnézzük. Így Interesting. jó. Na, tessék. Ez is egy sikeres összerakás. Oké. Using this technology, we're on track to end world hunger by 2030. 2035? Wow. Az jó lenne, az tényleg jó lenne. Rooftop you could use for a real-world test if you're interested. Oh, very much so. Harry was right. You'll be a real asset here. Hát minden szép, minden jó. So now where? Last stop. Ájjáj. Favorite. Ettől aggódom én, hogy mikor fog itt robbanás, vagy valami baj történni. Impressive, but not show off. Your office. Or is it our office? Hoppa, mi Now irodánk? remember, the things you've seen today are just a small taste of what we're working on. But don't decide just yet, not till you've seen this last thing. Okay. Come on, where's your badge? Ez az iroda, ez? Get in. Ez lenne. Ez nem, ez a gaming room, ez nem egy iroda, ez a játszós szoba, hát ilyen nincs.
Wow. Néni. Man. Harry. This is all so amazing. It's perfect, really. It's just... Things are really hectic right now. Nem akarja elfogadni. When I was in treatment, all I could think about was, what would I do if I survived? And I kept hearing my mom's voice, telling me that our planet is in trouble, and it's my responsibility to save it. If you join me, there's so much more that we can do. I mean, we both know you're the smarter one. Come on. Let's make my mom and May proud, huh? Igen. It's amazing. Na, próbáljuk meg. Bólintsunk rá. One thing. Hogy ez túl szép, hogy igaz legyen. Can I move my desk over there? Face the wall when I work. Oh, one quick thing. Már készültek! Persze! És hogyha nemet mondod, akkor meg I'm so sorry, Peter. I'm gonna need a little time to transition out of my tutoring job. Of course. Take whatever time you need. It's all about balance, right? A balance. But Coney Island later, yeah? You bet. Úgy tényleg jó. De remélem, hogy itt nem fog elsülni balul valami. De hogy ismerhetjük a képregényeket? Ajaj. A világ gyógyítása. Some of our researchers have field experiments set up around the city. If you have time, check them out. I've sent you the locations, and your badge will grant you access. All right, I'll swing by. Jó, nézzük akkor. Elvileg valami mellékküldetés, kutatás. Sorry I didn't get back to you before, but I just got a new job. Well, that's awesome. Where's it at? This new foundation run by my best friend. It's incredible. But I can fill you in later. What's up? The guys who took Lee and Scorpion? Hoppa. Gabe and I tracked the exhaust trails from their aircraft to the Williamsburg Bridge. I'll meet you there. Okay. Don't you have an essay to finish? Oh! Duty calls. Trust me. You're doing it to your future right now. I'll keep you updated on anything I find. All right. Good luck out there. Oké, hát akkor megvan, hogy már megint ez. Találtam én már korábban is, de nem merem összegyűjteni, mert nem tudom, hogy mi az és ki az. Amit összemerek gyűjteni, és megmerek csinálni, ezek a mély drone-os kísérletek, energia, aztán van ilyen mély drone, és aztán van itt még egy növénytudomány. Szerintem ezek azok a mini játékok lesznek, amiket mi itt a fő sztoriba kipróbáltunk. Igazából csak az a 4, hogy 1, 2, 3, meg ott egy negyedik. Ez a 4 EMA kísérlet van. Szóval, ja, ezeket teljesítem. Szóval itt van akkor az energiakutatásos mini játék lesz itt akkor. Nézzük meg. Akkor hoppá. Szélturbinák. Ja, az király. Energia. Először egy tesztüzemet próbáljuk meg. I think I can get these up to the right altitude with the web wings. A szárnyakkal akkor felmegyünk. Oh, ez igen. Jó. Szükséges magasság, mi 33 méternél vagyunk. Jó, akkor... Here we go! Föl. Így. Web wings alone aren't getting me enough lift.
I need a little push. The intersection of Port and Montague is super windy. I've certainly lost enough papers walking through there. Let's use that as a natural wind tunnel. Így jó. Tartsuk itt magasba. Now to deploy. Jó, szép. Megint magasabbra. Fly free, little turbine. Oké, második. Kabam! Így van, itt magasba tartjuk, akkor mind az ötöt, ha ki tudjuk vetni, akkor... Akkor kész. Tehát a turbina vesz ide. Hogy? Itt mi történt? Hey! Jöttek ezek a Craven robotok. Oh, meg... Na jó, van egy kis akció is akkor nekünk. Aj, tényleg elfelejtettem, ott csak hárítani lehet a hárítás képességgel, és nem pedig a kör lenyomással, kitéréssel. Így bizony. Új, inkább lökjük le. Az a biztos. Ő mehet a magasba, utána át a kis robotmadárra. Le, és cset! Ez jó volt. Na ez beakadt ide? Mehetsz! Jól van. Ez akkor kész. Egyedi ruhát fogunk kapni? Jól van. Teljesítjük majd azt is. Viszont mielőtt elértem volna ide, volt egy hívás a tűzoltóktól, hogy valami lángokat kell majd... Tehát itt ez a láng mellékküldetés. Látod, hol voltál? Hőstokent kapunk. Először még teljesítem ezeket a kísérleteket, és utána megyünk a lángra. Akkor gyűjtsünk be mintákat. Itt nekünk ilyen növényi mintákat kell nekünk összeszedni. Itt van nekünk egy kis fincsi. Jó, másik oldalról is szedünk össze. Gyere csak, hely, azt hittem, hogy a levegőbe is tudunk mi egyet elfogni. Nem ez kellene nekünk? Nekem ez nagyon szépnek tűnik. Egy jobb növény. Oké. Van-e még? A másik oldalt lesz. Akkor, azért annyira messzire ne ugorjunk. Hanem csak ide. Mert innen megvan. Most pedig hozzuk össze őket itt a gépnél. Tehát akkor jöhet egy hás. Az nem jöhet, mert nem jó. Akkor amúgy is zöld is kell, zöldből hát egyet ide tudok tenni. Szerintem ez a napos középre, és akkor a másik zöldnek 2. Jó. Ezzel rendben. Na itt már azért tényleg pontosan kellett összerakni. Virsli termőfa. Na jó, csak így. Oké. Elő kell készíteni. Nézzük akkor a vizet honnan kapja. Állítsuk elő. Így. Az már túl sok. Még több szivárgát? Na, oda miért? El kell onnan szedni. Így. Ha? Még hall... hát itt mennyi van még? Most aztán... Ho. Would be counterproductive if I drowned all the plants. Jó. May used to have a green thumb with her tomato plants. Szerintem ez így jó. I have green webs. Szerintem ez kész. Oké. Azért még körbenézhetünk. Rendben. Mégse rendben, oda kint még van egy. Ezzel már így rendben. Na, így kell ennek történnie. Jó, meg volt a növény tudomány. Mehetünk a következőre. Jól van, akkor célpontok meg semmisítve. Na jó, mit kell célba venni? Oké, például ezt. Ja, nehogy lemerüljön. Oké.
Akkor a lilákat, vagy nem inkább a pirost? Ha már felőlem, akkor legyen. Oké, igen, a lilákat, mert ott, ahol bent voltunk, ott azt hiszem a pirosokat kellett leszedni. Ott volt egy, ott is, de még hiányzik, még 3. Ott bujócskázik. Ja, bocs! Az nem is a... Egy patkányt is el kellett pusztítani? Mi ott ugrándozott? Szerintem ott egy patkány volt. Na, még 2. Oké, most pedig akkor repüljünk át a kijelölt helyeken. Így akkor feromonokat dobunk le. Csú, tényleg ilyen lesz amúgy a jövőben, ilyen mély drónok fognak Oké, na ez is itt van. Jó, el kell pusztítani a sérülteket. Emlékszem még erre? Azt mondja, hogy ezeket iktatjuk. Jó. Itt a szélső, rendben. Aztán ez jó, és itt pedig pontosan a pirosra, mert a szomszédosok is robbannak. Ez jó, ez nagyon tetszik nekem, ez nem tudom minek, de eddig ez nagyon jó. Többi se rossz, de ez azért oké. Hopp, egy halacskát vegyünk, csak erre segíts nekünk egy kicsit. Visszafogjuk, másikat kell fogni? Jó, visszaengedjük, de a jót engedjük vissza. Na gyere, hol van a fisi, hol van a halacska? Ja, ott van egy hal. Ez lenne az? Csekkoljuk le. Megvagy. Gyors minta. Nem fog fájni. És vissza. Oké. Jó. A növényekkel kössük össze. Jó, most Peterrel jövünk, és elvileg biciklizni kell, mert valami aksis... Oké, valami aksis mérés van itt. Teszteljük a kerékpárokat. 10 checkponton kell keresztül haladni. Jó, hát akkor nem csak akkor volt biciklizés, amikor ott mentünk Harryvel, hanem ide is beletették egy kicsit nekünk, hogy legyen akkor kihasználva ez a biciklizés. Wow, milyen turbóval megyünk, wow. Fel fog robbanni a bicikli. Júj, csipog, nézd meg. Na ott már le fog merülni rendesen. Hát ez valami rövid zárlat, ez így nem oké. Jó, teljesítve akkor, és elvileg az összeset teljesítettük, de megnézem akkor a térképen. Central Parkban is most már megvan akkor a gyors utazásnak a lehetősége. Ezek jók egyrészt, mert gyorsabban akkor haladhatok az ilyen mellékfeladatokkal, mert gyorsan eljutok oda, plusz a hős tokenek is ott vannak a következő körzet jutalomnál, tehát a harmadik és utolsó. Szóval, akkor ahogy a térképet nézzük, megjelent még egy, bocsánat, megjelent még egy, van itt. Jó, hát akkor megint jövünk, akkor célzógatás, 20 célpont megsemmisítés, méhecske. Na ez volt akkor az utolsó, visszaküldtük a mély evő madarat is. Elvileg akkor most már rendben vagyunk. Na, arról beszéltem, látod, az utolsó, az a piros, a karikában az 2 hős token, na azokból én nagyon szeretnék minél többet összeszedni. Nézzük akkor a térképet, még mindig van zöld. Hogy lopták el a növényt ilyen helyszíneken? Így fent tetőről tetőre? Ez egy rockstar növény. Na jó, akkor egy kis lopakadóba. Úgy kellene kiiktatni itt mindenkit, az veszély. Mindenki csak a veszélybe van? Ó, nem mondod, és mi van, ha oda nyomunk egy ilyen kis meglepetést? Akkor sehol senki. Na persze. Akkor azt mondom, hogy ezen a másik oldalon, ott kiiktatva. Jó szemetek, bár igen, a szemük tényleg jó, mert onnan szerintem mindenki észrevenné. Na nem baj. Akkor legyőzzük úgy, ahogy lehet. Ez az, de szépen összegyűltetek ahhoz, hogy mindenkit felküldjek, és ahhoz, hogy mindenkit megcsípjek. Juhú! Az jó volt. Na, tudod, mit kellene még tenni ezekkel? Várja, az egyikkel megpróbálom megcsípni. Ó, az nem volt szép, amit tettél. Az egyikkel meg kellene próbálni. Ja, már nincsen senki. Senki nincs. Pedig le akartam valamelyiket. Várja, mindjárt. Pókember nem bánt sose senkit.
Várjál, gyere ide. Ezt most megcsináljuk. Pókember sose bánt senkit. Gyere közelebb. Egy ütés, és a következőnél pedig viszonthallás. Na szerinted Pókember nem bánt senki? Hoppá! Oda! Oda beragadt. Kapaszkodj, öcsém! Akkor nehogy leessél. Na megvan nekünk, akkor szépen ami kellett. Ezt pedig elvisszük akkor az analizálóhoz. Elvileg több olyan zöld feladat nincs, amit az alapítványnak kell csinálni, úgyhogy megyünk és segítünk a tűzoltóknak a Láng című mellékküldetéssel, és közben már azért fejlődtem is, úgy, hogy a fejlődésnél, a képességeknél azt mondom, hogy most Peterre kell szerintem menni, úgyhogy Petert fejlesszük a tornádóba, fejlesztjük a gyors hálózásba, és a nehéz ütésbe is. Ezzel Peternek minden megvan, így a jobb oldali fán, amit lehetett fejlesztettünk, úgyhogy ő már rendben van. Amit még lehet, akkor az Mice-nak itt lefelé, azért, mert itt ezen az oldalon a méregütést azt nem használom szerintem, a méreglökés sem annyira, de itt ezeket akkor lehet fejleszteni, és a közösnél van, amit még lehetne, de ott sem mindegyiket, mert valamelyik az ilyen lendüléses dolog, repkedés. Wow, wow, wow. Négyen vannak benn. Ja, nehogy detonálják nekünk itt, miközben ott próbálják a homokemberes tennivalókat elvégezni. Spider-bot! Végre! Spidey papát büszkévé fogja tenni. Jó kis szöveg. Ez az első játékban is király volt. Ó, most már ő is tud hálózni. Ez igen, kiemelés. Jó. Megjelöljük, és akkor vihetett. Tessék. Ja, nyugi. Minden rendben. Remélem minden rendben lesz. Wow. Jó. Egy megvan, még 3. Hataj. Wow. Ugrani nem tudunk hálózni. Ott akartunk pedig. Ja, Pulse Blast. Az igen! Hát ezek ahogy fel vannak szerelve, az a méhecske drone is fel van szerelve, a Spider-bot is rendesen. Nem semmi. Így né. Már lövöldözgetjük. Azt is felszedjük. Figyelj! Húzd meg! Egy egész szekrényt? Nem mondod. Hát tegyünk le egy jelölőt. Segítség az jön. Oké? Úgyhogy nyugi van. Aztán 2/4. Ajtót is nyit. Ez mindent csinál. A lába. Megyünk segíteni. Nyugi van. Gyere. Már is jön a segítség. Oké, ide föl. Még van egy fejlesztés. Fúvóka indítás. Milyen fúvó? Wow, ho, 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 ho. Tudunk ugrálni? Hát ez most már mindent tud a Spider-bot. Nem azért. Oké. Jó, ez is rendben. Átrepülünk, átugrunk. Nyugi, bezárjuk. Nincs több homok, gyere ki, gyere, gyere, gyere. Hát ez amúgy, ez a Spider-bot be kell vetni, ezt most már oda kell adni minden tűzoltónak, legyen egy ilyen. Szerintem, hát ez nagyon hatékony. Clark, I just sent a new location your way, but this guy said someone else is still Van trapped. még valaki. Really? Not missing anyone else. But if you can find them, we'll get them out. I'm on. Jó, nézzük meg elvileg. Hát. Remélem nem egy átverésről van itt szó. Hanem tényleg. This will take some maneuvering.
tényleg valaki bajban van, és akkor tudunk segíteni. Jó. Következő helyszín, akkor 5. Kövesd a hangokat. Mi? Rablók! Profécia szerint. A láng követője? Mi ez? Robbanószerek. Kik ezek? Valami új banda. Valami új banda lesz. Hát, pedig bandákkal már küzdöttünk szerintem. Eleget. De akkor a láng bandája itt van. Én meg azt hittem azért láng, mert hogy tudod, a tűzoltóknak segítünk. Szekta szökevény. Then you should have remembered we all go out the same way we come in. Painfully. Wow. Haha, egy kis elterelés, és meglepetés. Na akkor, ki akart harcolni? Tessék! Nekik annyi? Marad még valaki? Chat! Ott látom, még jön a erősítés. Oh, hölgyek, urak! Annyi nekik. Besides me knocking you out, obviously, we are better than you ever will. Föl! Jó, meg vannak rázva rendesen. Ja! Hoppa! Így felhoztunk mindenkit. Közelebb, gyertek közelebb. Hoppa! Az a fegyveres! Oda fel hozzá. És intézzük el. Láttad? Kiszáll. Ha? Milyen lángörökeig? Nyugi van már, hát. Az mi? Hello! Ez ki? Thanks. Most ő velünk vagy ellenünk? There you are. Wraith. You never did like my smoking. Itt van. Bizony. Low lives call me Wraith. Fits pretty well, I think. Itt van Yuri. I tried. Where have you been? Remélem segít. What about them? They made their choice. This will be a new record. Ja. Ez tényleg rekord volt. 5-5? 4-et? Vagy mennyit? Sikerült megmenteni. Akkor ez a láng mellékküldetésben lesz benne Yurinak a sztoria. Igen, legutóbb Hammerhead. Ruhával, képességgel, új névvel. Oké. Ez jó lesz. Ez jó lesz akkor. Teljesítsd az összes lángküldetést, egyedi ruhát kapj. Na remélem, hogy van még lángküldetés, mert nem szabad így annyiba hagyni. Hol a következő láng? Ne tedd ezt fel, játék! Ugye csak egy hívás kell. Egy telefonhívás és feloldódik a következő lángküldetés. Please! Itt vannak ezek a gyújtogatók. Mice-szal jöttem, hogy vele is akkor harcoljak egy kicsit, megnézzük, hogy mi a helyzet, de ahogy látom, most már neki is akkor itt vannak ilyen gyújtogatós kis személyek. A lángnak akkor most már elterjedtek a szekta tagjai, és itt vannak akkor
teszik a rosszaságokat. Elfelejtettem a bónusz célt csinálni, talán még van egy ellenfél, de a behálózás, pókhálócsapás, na jó, most már mindegy. A lényeg, hogy akkor ez a kis bűntett is megoldva, és akkor hát lehetséges, hogy az a cél, az a tennivaló, hogy menjünk tovább a fő küldetésekbe, és úgy lehet majd akkor feloldani a további tevékenységeket, amivel valóban azt a ruhát meg tudjuk szerezni, amit írt a játék, hogy az olyan alapítványos, zöld mellékküldetéseket teljesítve is kapunk ruhát, illetve a láng mellék sorozattal is lehet majd egy ruhát szerezni, de akkor, ahogy látjátok, minden rendben, menni kell akkor a rossz fiúkat megnézni, elvileg Scorpio és Mr. Lee ott van, Peterrel kell lesz menni, ruha technológiába a sebzést fejlesszük, hiszen elérhető néhány hőstókán nem lett, úgyhogy megyünk és addig fejlesszük, ameddig csak tudom. Erők minden 10. kombó után feltöltődnek, légitámadások, ja nem, az erők jöhetnek, és az utolsóhoz megint 8 hőstóken és a 30-as szint is szükséges. Nézzük még mi van itt a fókusz, ja, többet már nem lehet. Jó, hát akkor elköltöttem azt, amit tudtam. Így fejezzük be ezt az epizódot. Találkozunk legközelebb.